A nyári szezonban sokan fogadnak fizető vendégeket ingatlanjaikban. Fizető szálláshely szolgáltatásnak ez akkor számít, ha nem haladja meg a 90 napot személyenként ez a tevékenység, mondja a Baranyai NAV sajtóreferense. Barlai Krisztina tájékoztatott az adófizetési kötelezettségekről is. Az adózó választhatja az adóév egészére a tételes átalányadót. Erre a tevékenységre ez évente szobánként 38.400 forint. Ezt az összeget akkor is meg kell fizetni, hogyha egész évben nem folytatja az adózó ezt a tevékenységet. A tételes átalányadót szobánként arányosítva negyed évente kell megfizetni. Nem csak így, hanem más szabályok alapján szintén lehet adózni a fizető szálláshely kiadása után. Akkor az önálló tevékenységre vonatkozó szabályok szerint tud adózni a szállásadó tevékenység után. Ebben az esetben 15% személyi jövedelemadót, 13% szociális hozzájárulási adót kell fizetni, illetve mind a két esetre vonatkozik az idegenforgalmi adó, amelyet az adózó szed be a vendégektől és továbbítja az önkormányzat részére. Fontos, hogy nyugtát, számlát kell adni a vendégnek, mikor távozik a szálláshelyről. Meghatározott bevételig nincs áfa fizetési kötelezettség. 12 millió forintig alanyi mentességet tud választani az adózó, ezt a számlán az AM felirattal tudja jelezni. Hogyha a vendég nem kér számlát, akkor is a nyugtát ki kell bocsátani. A falusi szálláshely adó kivételével a nyugta kibocsátását online pénztárgéppel kell teljesíteni. Azonban, ha az adózó külföldi közvetítőcég segítségét is igénybe veszi a szálláshelyének kiadásakor, áfa fizetés és bevallási kötelezettsége keletkezik. A sajtóreferens kiemelte, hogy a turizmus fejlesztési hozzájárulás megfizetése szintén kötelezettsége a szállásadóknak. Ennek hatályos mértéke 4%. Érdemes azonban átnézni a szabályozást, mert így derül ki, hogy az adott szállásadóra milyen rendelkezések vonatkoznak.